Sziasztok! A lelkitársaknak csinálunk most egy videót, hogy vannak ezek a lelkitársak, hogyan élik meg jelenleg a kapcsolatukat. És akkor kezdjünk is bele. Van a férfi és a nő jelölő, jelenthet bárkit, férfit és nőt is. A lényeg az, hogy az energiák, amiket majd láttok, azok felcserélődhetnek, nem feltétlenül azt jelentik, itt bárhogyan össze-vissza tudjátok ezt így kevergetni magatokban. Úgyhogy lássunk is hozzá, lássuk, hogy hogyan áll ez a lelkitársi kapcsolat, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, mi a jelenlegi helyzete ennek a kapcsolatnak, mit tudhatunk meg róla, hogy mi újság ebben a kapcsolatban. Lehetséges, hogy korábban volt köztetek egy szünet. Vagy igen, szünet, távolságtartás, különlét, bármi ilyesmi, ami talán most így az ünnepeknek a hatására, itt most nagyon ezt érzem, hogy ez így valahogy rendeződött, vagy legalábbis nem olyan nagy távolság, mint volt előtte. Viszont nem is mondanám azt, hogy helyreálltak a dolgok, hanem egy kicsit változtak, inkább így mondom. Talán kicsit kevesebb benne a hiányérzet, mint ahogy előtte volt. És akkor rákérdezünk arra, hogy mit jelent itt a veszteség, mi az a hiányérzet, ami már nem olyan mély, mint amilyen volt. Hát tulajdonképpen lehetséges az, hogy annak a átgondolása történt meg, hogy miért vagy ennyire szomorú emiatt a kapcsolat miatt, te vagy a másik, bármelyik ötökről lehet szó, és ennek a logikus magyarázata úgymond csökkentette azt a szomorúságot, ami korábban jellemezte a kapcsolatot, és akkor megkérdezem, hogy mit jelent a tolvaj. Mit tudtunk meg a tolvajról? A múlttal kapcsolatosan nagyon erős, nagyon nyomasztó gondolatok is lehettek, illetve vezethetett oda, hogy ez a távolságtartás létrejött, hogy a múltnak a feldolgozása az nem olyan módon történt meg benned vagy benne, egy régi kapcsolat, egy régi szerelem, vagy régi családminta, örökölt mintának a feldolgozása nem úgy történt meg, ahogy az jó lett volna. És lehet, hogy ennek a következtében lett köztetek mondjuk szétválás, vagy különválás, vagy alakult így a kapcsolat. Itten egészen ezt mutatja itt a tolvajra kiírt lapok, és most a kevés pénzre kérdezek rá, hogy mit jelent itt a kevés pénz, mi az, ami miatt bocsánat, kicsit kiestem, mert máshová vittek el a gondolatok. Az újrakezdésnek a bizonytalansága mutatkozik itt meg. Mint mondtam, úgy érzem, hogy egy kicsit pozitívabbá vált a kapcsolatotok,
de mégis rengeteg benne a bizonytalanság, és talán itt ez a hamisság miatt, és az a bizonytalanságot az okozza, hogy még mindig, hogy ezzel kapcsolatosan nincsen őszintesség egyik vagy másik félben, vagy egymással kapcsolatosan sincs meg a teljes őszintesség, de én itt inkább az egyéni őszintességet érzékelem, hogy ez mint akadály van itt az újrakezdésnek, az új iránynak a létrejöttében. Ez okozza a bizonytalanságot, ez okozza a hiányérzetet, hogy miért nem olyan ez a kapcsolat, mint amilyen lehetne. Őszintén szólva, ez sor nekem a valódi intimitásnak a hiányát mutatja. Tehát a valódi intimitás nem azt jelenti, hogy mostan testileg hogyan közeledünk a másikhoz, hanem hogy milyen mélyen vagyunk képesek megbízni a másikban, és megosztani vele azokat a gondolatainkat, amik bennünket, érzéseinket, amiket bennünket foglalkoztatnak, ezzel lehetőséget adva magunknak és a másiknak, hogy ténylegesen megismerjen, és hogy megoldjuk azokat a problémákat, ami akadályként itt vannak. Mert ő például, ha megosztod, akkor a másik személy láthat benne egy olyan pontot, amit te nem veszel észre, mert neked az természetes. Ő neki meg nem, és rá fog kérdezni, és ha rákérdez, akkor már meg tudod oldani. Na most ezt láttam itt ebben. Jó, akkor megkérdezzük azt, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, ez a két fél, ez a lelkitárs, hogyan gondol egymásra. És kettőt kérnék szépen mindkét részről, hogy hogyan gondol a másikra. Tehát a férfival jelölt személy hogyan gondol a nővel jelölt személyre. Erre kérek kettőt most. Úgy. És a nő hogyan gondol a férfira. Hát a férfi részéről úgy látom, hogy itt leginkább a testi eltávolodást érzékeli hiányosságként, illetve azt is lehet, hogy szerencsétlenségnek éli meg a jelenlegi hiányérzetet vagy veszteséget, azt, hogy ahogyan van az a kapcsolat. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, hogy most a testi, hát ugye attól függ, hogy kinél mi, mert ahol volt ilyen testi kapcsolat, ott az egyiket, a másiknál a másikat jelenti, ahol nem volt, hanem más típusú a kapcsolat, igen. Hát itt most arra utalnak a lapok, hogy ahol volt testi kapcsolódás, ott annak a hiányába úgymond belebetegszik a férfival jelölt személy. Még a veszteségre is kérek szépen, hogy akkor ez mit okoz nála. Talán egy elgondolkozást okoz ez a hiányérzet, legalábbis az lenne a célja, hogy ennek a tapasztalásnak, hogy legalább gondolja már bele, hogy miért vannak ezek a dolgok, vagy miért történtek, és történnek így az események, ahogy történtek. A nő részéről viszont azt mutatják a lapok, hogy ő úgy érzi, hogy a férfinál megváltoztak a kommunikációs dolgok, és akkor rákérdezünk, hogy hogyan, tehát az utazásra kérnék most, hogyan változtak meg ezek a kommunikációs dolgok. Hát merevvé váltak, úgy látom. Merevvé váltak, és úgy érzi a nő, hogy felszínessé is.
És akkor az üzenetre is kérek. Azért, mert a férfi visszahúzódott, magába fordult, és úgy érzi, hogy nem akar vele kommunikálni. És őszintén én most megmondom, hogy szerintem azért húzódott vissza, és azért vonult magába, vonult el magába, mert ezzel nem tud mit kezdeni. Ugyanis neki ez lenne a dolga, hogy ebből rájöjjön, hogy ő neki dolga van, de ezt ő nem akarja, és ezért visszahúzódik magába, és a nő nagyon jól érzi, csak azt nem tudja, hogy mi van a háttérben, és a férfi sem vagyok benne biztos, hogy tudja, hogy tulajdonképpen ez van a háttérben, ő így reagál, ez az elfutó a menekülőre fogta a dolgot, de hogy miért, meg hogyan, azt nem tudja, a nő viszont ezt érzi. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, és arra megint úgy kérek, hogy kettőt, tehát kettőt kérnék arra, hogy hogyan érez itt a férfi lelkitársa női párjával kapcsolatban, mit érez iránta. Kettőt kérnek, hogy mit érez a férfi a nő iránt. Mit érez a férfi a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Hát a férfi úgy érzi, hogy negatív irányba változott meg közöttük a kommunikáció, a beszélgetés, meg minden, ami köztük volt, és ettől ő rosszul érzi magát, nem érzi jól, és szomorúságra kérnék még. Igen. És az üzenetre is kérek még. Nem érti. Nem érti a férfi, hogy miért, de úgy érzi, hogy hirtelen megváltoztak a dolgok, rengeteget gondolkodik rajta, hogy esetleg volt közöttük vita, veszekedés, próbálta ő valahogyan magában is rendezni ezt az egészet, de nem tudta, és nem érti azt, hogy miért így vannak a dolgok, és ez megint szerepet játszhat abban, hogy menekülőre fogta, mivel nem tud ezzel mit kezdeni. És itt megint arra érzem akkor azt, hogy nincs meg köztük a nyílt őszinte kommunikáció, ami az előbb itt már kijött a gondolatoknál. És akkor a női fél részéről pedig a vállás jött ki, hogy ha ez egy olyan kapcsolat, hogy ők tényleg így elkötelezettek, vagy hát együtt élnek, akkor inkább így mondom, akkor lehetséges, hogy ő ennek az elvállás, tehát ilyen módon a megszakításra gondol. Más esetben pedig a kapcsolatuknak a befejezését jelentheti ez a vállás, de akkor itt megkérdezem, hogy a házasságra mit tudhatunk még bővebben a házassága, és a bíróra is kérek még. Egyes esetekben tényleg arról van szó, hogy itt van család, van gyerek, és ő tényleg beszeretné fejezni. Más esetekben pedig az akadályozó tényező, hogy a férfinak van
külön családja, vagy a férfival jelölt személynek van családja, gyerek, és nem biztos, hogy ő be akarja fejezni, hanem azt meg akarja tartani, és ezért gondolja a nő, hogy akkor ők ezt a köztük lévő kapcsolódást fejezzék be, mert kevés az őszinteség, úgy érzi legalábbis a nőt jelölő személy, hogy itt ebben a kapcsolatban kevés egymással szemben az őszinteség, és ennek csak az a megoldása, hogyha ők külön utakon folytatják tovább. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Mit tudhatunk meg arról, hogy hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben? Lássuk, hogy mit tudhatunk meg, hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben. És hát tűnik nekem, hogy lehetőség adódik arra, hogy ők beszéljenek, de nem fogják ebből kihozni azt, amire lehet, amit lehetne, a maximumot, azt a jót, amire szükség volna, amivel megoldanák ezt a jelenlegi, leginkább kommunikációsnak érzem problémát, abból a szempontból, hogy nem őszinték egymással, nem teljesen mutatják meg azt, hogy mi az, ami bennük van ezzel a kapcsolattal összefüggésben. Bár mondom, tehát itt nagyon nagy esély van arra, hogy itt lesz, vagy lehet kommunikáció. Mit jelent itt a tolvaj? Egy új lehetőség is nyílik arra, hogy ők találkozzanak, vagy megújítsák a találkozásaikat, és akkor a veszteségre kérnék szépen. A féltékenység és a félelmek miatt nem biztos, hogy meg lesz, az lesz a gátja annak, hogy ezek a lehetőségekből valóság legyen. Tehát itt a nagyon erős kommunikációra való lehetőség vagy alkalom, itt a találkozás, a sok újraindulására vonatkozó lehetőségek is itt vannak. Talán úgy érzem, hogy az élet ezt fogja kínálni, de azt is látom, hogy itt nagyon erős lesz a félelem, a féltékenység, azok a dolgok, amelyek ott lesznek gátként, és ha itt tanácsot szeretnék ebből kiolvasni, akkor azt mondanám, hogy itt a nyitottság lenne a megoldás. És akkor itt most, ami eszembe jutott, hogy ami a nyitottságot meg szokta gátolni, vagy akadályozni, az a szégyentől való félelem, ami bennünk van, és ez az élet minden területére igaz, hogy félünk attól, hogy ha mi nyíltan megmondjuk azt, hogy mit gondolunk, mit érzünk, akkor ezt a másik ember kineveti, le fog nézni, azt fogja gondolni, amit, és ez a szégyen akadályoz meg, ez a félelem, nem, ez a szégyentől való félelem akadályoz meg bennünket abban, hogy őszinték merjünk lenni. Ez egy külön tanfolyam, ez egy külön önismereti
képzésnek az anyaga az, hogy lemerjük vetni a szégyenünket, mert ez nagyon mélyen belénk kiódik, már egészen kicsi gyerekkorunktól kezdve, és például itt nagyon tetten érhető, hogy ez akadályozza meg, de ha ennek a kapcsolatnak a pozitív irányba való fordulását, de ha végignézel a magadban, az életeden, akkor amit javaslok, akkor meglátod, hogy hányszor volt valójában az a szégyentől való félelem, ami megakadályozott abban, hogy a vágyaid szerint cselekedj. És azért szégyenkezünk, vagy azért félünk a szégyentől, mert akkor mit fognak hozzá szólni, tehát itt van a háttérben is ez a megfelelési kényszer, és itt sorban tudnak jönni ezek a gondok, vagy ezek a dolgok, aminek mentén mi úgy éljük az életünket, ahogy. Ha ebben vagy bármi mással van, itt a kapcsolatban tudok a segítségedre lenni, akkor kérlek a leírásban található elérhetőségen keres. Ha egyébként meg csak itt voltál és megnézted, nagyon hálás vagyok érte, és nagyon köszönöm, hogy ezt megtetted. Köszönöm, hogyha többször is megnézted már, ha egyszer nézted meg, azt is, ha tetszik és lájkolod, azért is hálás köszönetem. Ha nem vagy feliratkozva, akkor kérlek iratkozz fel, és egyébként pedig kívánom, hogy legyen a következő évben, legyen bennetek elég erő ahhoz, hogy ezeket a félelmeket és a bennetek lévő szégyenkezést és mindazt, ami a bátortalanságot, az erőtlenséget okozza, azt le tudjátok győzni, és én kívánom, hogy ehhez legyen sok erőtök, egészségetek, minden jót kívánok a következő évre és a következő időszakra is. Sziasztok!